Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt van újra a Lap Timing és Porsche van. Ugye Csabinak köszönhetően szerencsére van sok-sok ismerősünk, többek között Csabinak köszönhetően van sok-sok ismerősünk, akik hoznak Porsche-kat. És van itt nálunk most egy... Kettő. Hát, Porsche. De egy, és itt át akartam térni a Panamerára, ami, ha lenne rajta rendszám, zöld lenne. Igaz? Igaz, mert ez egy hibrid, egy plug-in hibrid Panamera. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Ez a kisebbik, mert ebből is kétféle teljesítményszint van. Ez 3 literes V6-os benzinmotor plusz az elektromos hajtás. A rendszer teljesítménye az 462 lóerő és 700 Nm, úgyhogy azért attól, hogy kisebb, attól még azért ez elég potens, ez is összkerékhajtás, úgyhogy van mit a levesbe aprítani. És erre vonatkozó garázsrészt meg is pont ezt akartam megkérdezni, János, nem ilyet teszteltük? De. Akkor aki a csatornán kutatgat és beírja azt, hogy Panamera e-hibrid. És abban majd bonyolultabban elmondom, hogy volt facelift előtt után, mert a facelift után már 3 van. igen. Plug-in hibrid, ugye, és akkor... de most ez emlékszem, hogy Jani azt mesélte, hogy még igen. Az alap is sok, igen. De hogy ez nevezhető zöldnek, az összes többi már méregzöld. Egyébként János. A középső szinten mentem pályán, így felvezetni csoportot, ilyesmi, azt hiszem az facelift után ilyen 560 lóerő, vagy ilyesmi. Az nagyon-nagyon kellemes teljesítményszint. Hát én a 700-at nem értem az senki. Ugye, mert a facelift előtt 680 volt a plafon, most már 700. János, te mit válsz ettől a játékszertől? Furcsa, mert ugye ahol mentünk vele utcán, ott nem az maradt meg bennem, hogy egy elmebeteg vadállat, hanem egy ilyen nagyon kellemes utazóautó, úgyhogy nagyon érdeklődve várom, hogy ez most itt mit fog tudni. Hogy összkerékhajtás, meg azért 462 lóerő az jó, de amúgy meg nehéz is, tehát azért van benne egy nagyobb akku, nem olyan nagyon nagy, de mégse egy sima 10 kilós, úgyhogy kíváncsi vagyok. Panamerával mentünk már egyáltalán? Szerintem igen, de mindjárt utána nézek. Azt régivel max. Biztos, igen. Régen, és az nem volt egy olyan nagyon fényes... Acélos. Az nem volt acélos állapotban, én úgy emlékszem. Igen. Játszátok le, hogy akkor majd most ki fog kezdeni. De az még egy ilyen első generációs Panamera volt. És szerintem talán dízel, ha jól emlékszem. Igen, lehet. Megyek én vele. Akkor és jó utat. Ahány kereke volt, annyiféle gumia. Ja, az is, igen. Itt egy nagyon fontos dolgot még nem említettünk meg, hogy ebbe is van ez a megnyomod a plusz 45 másodpercig, nem 20 másodpercig ezekbe a Sport plusz, igen. Tehát, hogy be kell osztani, hogy hol fogjuk. Szerintem ott hátul az egyenes. Tehát már ilyen kerszesek lesztek? Igen. Én hátul az egyenesben megpróbálom jó ütembe használni. Jó, próbáld meg, koncentrálj. Légy szíves, próbáld meg, jó? Aztán töltsd vissza, menj egy töltőkör. Jó. És tényleg. Mutattam végre a Porsche-kat. Egyébként az a jó hír, hogy ez a 18. Porsche-nk lesz, és egyébként az említett Panamera a legutolsó Porsche, egy 51.2-es idővel, hát az több, mint kellemetlen. Még a Porsche-ra nézve is, nem? Abszolút. Tehát, hogy azért az a nap. Ott mindegyiknek 50-en belül kéne lenni. Igen. És egyébként konkrétan a Diesel Cayenne-en kívül mindegyik 50-en belül is van. Ami szintén nem a legjobb gumival volt. Igen, mondjuk úgy. Finoman fogalmazva. A többi meg már benne van az 50-be. Így van. Még a Macan 2.0 is. Az jó volt, azt szerettétek. Figyelj, egyébként ilyennel vezettem föl csoportot pályán, csak ugye ma úgy mondtam az erősebbik hibrid, a középső hibriddel, és nagyon vállalhatóan mozog még pályán. Nem versenyautó, nem sportautó, tehát persze tök más, de a méretéhez képest azért nagyon kellemesen tud. Milyen rendezvény, milyen bemutató az, amikor ilyennel kell felvezetned? Meg gondolom, hogy nem GT3 jön mögötted olyankor. Volt olyan is. Igen? De nem, várjál, nem, mikor GT3 nem. Akkor utána másik Panamera, Cayenne, Panamera ST,
tehát hogy hasonló a négyajtósok, négyajtósokat, igen, a kultúráltabb autó. Igen. Van hang, végre. Veszünk majd egy váltót. Beragadt egyesbe. Erősen innentől a te feladatod a jó idő. Igen, mert ha manuálba rakod, akkor az manuál. Akkor azt húzni kell. Igen. Egyébként még azt nem mondtuk el a nézőknek, de Michelin van rajta, és 4-es, ha jól láttam. 4-es, ami azért üdvözítő. Igen. Ott is, mikor szóval egyébként akkor jól jön, de kicsit olyan nehézkesen jött ki a kanyar. Bevallom, a GTS Panamera például nagyon jó, ugye az nem hibrid, mert annak a V8-as hangja csodálatos, de ha valaki a hibridek között gondolkodik, akkor szerintem vagy az az alap 4, vagy a 4S, de ott nem muszáj a legerősebb 700 lóerősre rámenni, mert az egy nehéz bombázó, tehát. Nézd meg egy teljesen sima utcai autó, és 109. Azért mondom. A mai napi második leggyorsabb átmenésünk. Jó nagy 4 üléses. Egy teve, gyakorlatilag igen. Ez nem mindegy. És egyébként az látszik, hogy amikor megvan a kanyar, akkor egészen munkamentesen tud belőle kigyorsítani. Tehát nem tűnik izzadságszagúnak a kör. Állítólag ilyenből még korábban volt még V8-as dízel is, az volt valami bitak. Csak már ugye a dízel nem összeegyeztethető a márkával az utóbbi időben, és sajnos ez már nincs. És hangja is van egyébként. Van, bizony, most nem van. azt mondom, hogy úristen, de van hangja. De van, és már rajtnál is volt, és szerettem, így van. Nagyon jó. Mérés. Első kör 48,674 ezred. Még ezzel a rajttal is. 1 perc 31,218. Cayman és Boxsteres között van egyébként. Azok vannak még 48-ban. Hát figyelj, azt beleszámoljuk azt a rajtot, szerintem a másik Boxster elébe tudsz jönni. Tehát igen. Valahova a Taycan Turbo S környékére. Az 47.0. Hát azért az... Hát 47 végét hát szerintem lehetne. Hát reméljük, meglátjuk. De 48-on belülre, hát az nagyon sok volt, ott 5 darabot legalább. Igen. Megnézem hibridek között mi a téma. Hibridek között egyébként az abszolút 5. helyen van. NSX, jó, az egy hibrid RX, bocs, akkor az abszolút 4. az autók között. i8, és rögtön jön. Ez teljesen János, ahhoz képest, hogy a rajtnál beledadogtál, Hát nem kicsit. nem kicsit, ahhoz képest is jó az idő, 48.600, azt néztük, hogy hibrid autók között az NSX és 2 darab i8 van előtte, márkán belül pedig, hogyha Porsche-ra megyek az egy körön, a 48.6-tal, ha átbírna lépni a gépem, Boxster és Cayman S-ek között van, de azt néztük, hogy talán a Taycan Turbo S mögé be lehetne érni 48 alá, hogyha nincs a rajtbeli probléma. Hát szerintem az legalább egy másodpercet, tök sokáig nem csinált semmit. És mi történt? Nem váltotta fel a kettest, én próbáltam, hogy és ugye beledadogott, és utána már teljesen vissza kellett lassítanom, hogy felvigye a kettest, és akkor utána. Aha. De hogy automatán vagy kézzel? Nem, én kézzel próbáltam, aha. Mert behúztam manuálban. Aha. Mert a felvezető körön azt vettem észre, hogy néha beejti nagyon a automatában, akkor így meg ugye kb. Ahogy megnyúlózósz, rá kell nyomni a kettest, mert ugye hiába a váltás vagy a fordulatszám határ előtt van, akkor már késő. És ha beletiltan, attól nem vált. Milyen az élmény egyébként, mert azt néztük, hogy olyan izzadságmentes. Nagyon beteg a kocsi egyébként. Még kipróbáltam, ott rányomtam a 20 másodpercre, mondjuk hogy fel is találhattam volna, mert kb. 5-ig gyorsul, aztán vége. De kipróbáltam még gyorsan, vezetés közben rányomok a gombra, és láttam, hogy számol vissza. Úgyhogy nagyon beteg. Tehát én nem értem, hogy ez zöld rendszámos autó. Ez a leggyengébb. Igen, és ráadásul tényleg, tehát nagyon szépen megy, egyébként nagyon szép a hangja is belülről, megvan benne az a sportos élmény, annyi, hogy nagyon nehéz, és inkább ilyen far nehéznek tűnik, mert egyszer, ahogy nagyon beengedtem, egyre bátrabban mentem vele, onnantól elúszott a fenekkel. Tehát, hogy egy kicsit figyelni kell rá, hogy nem szabad nagyon elhívni. Igen. Csabi, menjél. Közben tőled azt kérdezem, hogy revidiálod a nézetedet, amit a garázstesztben mondtál, hogy ez a zöld, mert ugye akkor pont azt beszélgettük, hogy oké, hogy utcán próbáljuk lassú tempónál, környezetben, tök fasza, de most azért végre elmehettél vele élesen is. Igen. Hát, és kívülről nagyon állatul nézett ki. Ez a legzöldebb kivitel, akkor így mondom, hogy szerintem már ez is bőven sok utcáira egy normál halandónak. Az összes többi az már szerintem az elmebeteg szint. Tehát tök jól elgyorsul, ez is mindenhonnan, nem szép a hangja is. Ráadásul ugye, ha az egyen nagyobbat veszed, az még ugyanaz a motor, csak nagyobb teljesítménnyel, már benzinmotor. Tehát, hogy szerintem ez pont ez, amit még szabad
A 700 lót azt teljesen nem értem, de igazából már a 500 fölött, ez a 462-vel így, amikor a Sport Plus-ba mentem, tehát folyamatosan megy a benzinmotor, iszonyat jól megy. Mondom, nekem kívülről azt tetszett a legjobban, hogy látszott, hogy nem szenvedsz. Nem. Hanem olyan full izzadságmentesen, hát pontos végig, Porsche, Porsche, igen. Végig csinálja a feladatát, Igen. de nincs semmi faxni. És hogy egyre bátrabb, tehát az elején szerintem nem voltam elég bátor vele, mert hogy 109-es átmeneti sebesség, ugye 111 volt a mai napon eddig a legmagasabb, Igen. amit elértetek. És egy alapvetően egy egyszerű utcai autó, jó, persze nem az, de Igen. akkor is. És nézd meg, hát meg 190 amúgy megy egy át. nagy darab nehéz autó. Így van, így van. Nagyon jól működik a hajtása is, tehát hogy nem idegbeteg, pont arra mer, hogy amerre akarom. Nagyon szép íveket lehetett kigyorsítani, hogy hát abból látszik, hogy mennyire nem szenvedős, hogy ott hátul az ív közben, ugye egy kézzel kormányzat. A haverod az ismert benne valami rajtprogramot Igen, is. igen, ő feltolta. Atyavilág miért rajtolt. Ez így mindjárt más volt. Igen, hát mondom, ez egy körös. Olyan, mintha egy másik autóval menne. Pedig én is a fullos. Pedig te is jól mentél. Ott a rajtban szerintem csak egy másodperc simán benne volt. Biztos. Majd most lesz. Én azt gondolom, hogy 47 közepe és 47 vége között tudna jönni, és az meg nagyon jó idő lesz. Főleg tudva, hogy azért a súlya nem barátkozós a hibrid miatt. Úgy itt egy kicsit Kanyarokba érződik, szenved, igen. nagyon rálépsz a gázra, ilyen gyönyörűen íven elfordul. 111. Tehát elérte az eddigi legmagasabb átmeneti sebességünket a napon. Jó, azért látszik, hogy autókázott már ilyenekkel, nem? Persze. Ilyenkor ez mindig kiderül. Porsche instruktor. Igen. És ő az erősebb, ott van szó. Igen. Neki ez gyenge. Igen. Látod, milyen mélyről ki lehet gyorsítani? Igen. Nagyon kíváncsi vagyok, de szinte biztos, hogy gyorsabb, ugye már csak a rajtban maradt időd miatt is. Tövmérés első kör 46,702 ezred. A teljes idő 1 perc 28,834-es. Akkor ahova vártam, annál azért jóval beljebb van, hiszen belement 47 alá, és így a Taycan Turbo S-t is megveri, és sőt fél tizeddel van lemaradva a GT4-es Cayman-tól. Ez a Taycan Turbo S-nek a rosszabbik ideje, nem? Így Amikor van, elsőben igen. mentek. Hát nem esőbe, de Hát csöpögött. kicsit csöpögősbe, igen. Jó, akkor Cayman GT4. Igen. Ega. De az is a rossz gumis Cayman GT4, nem? Én értem, de hát attól még egy Cayman GT4. Hát, az volt a de- Csabi. A fehér. Nem volt az orosz gumi. Ja, az az meg automata. Igen, az meg rajtolni nem rajtolt ki vele jól, az... Szerintem az a... És így a hibridek között az abszolút második hely csak a Honda NSX szerint. Na hát azért ez egy másik műsor volt. Azt mondtam a kanyarnál, az első kombinációnál, hogy te egy másik autóval jöttél, mert már a rajtprogram is meglepő volt. Kicsit így a szemeim előtt azt láttam ennél a rajtprogram hangnál, hogy a zöld rendszám így leesik. Na mindegy. 46-702, tehát egy nagyon másik műsort csináltál konkrétan, ami azt jelenti, hogy a hibridek között az abszolút második helyen van csak a Honda NSX jobb nála. Porsche-n belül pedig megverte a Taycan Turbo S-t, amire Jani felhívta a figyelmet, ugye, hogy az volt, amikor a rosszabbik ideje, amikor egy picit nedves volt a pálya. Viszont a fehér Cayman GT4-jel van fél tizedre konkrétan. Hát és az benne volt, mert volt egy hibám itt, ahogy jövünk a sikán utáni részen, ott túl későn fékeztem, és ott kicsit lejjebb csúsztam, tehát az lehetett volna jobb. Egyébként elképesztően tetszett, azt kell, hogy mondjam. Tehát, hogy könnyedén elfelejtenéd, hogy egy ekkora méretű autóban ülsz, ahogy mozog. Bekeményített futóművel, meg minden, és ahogy recseg, ropog, puffog, jön, megy, figyelj. Tehát Csak egy pár idővel még hadd botránkoztassalak meg benneteket. RS5, a tesztautó, Giulia QV, ezekkel mindeg átmegy, de megveri a legjobb idejét a Nissan GT-rek közül is a 2018-asnak. Hát ez egy... De például kiutalnék Nigel Subarujára is, másfél tized, úgyhogy Nigel hozzá még egy-két
nyomást a turbóra, mert megjön egy ilyen, azt Nem, ez harmonikus autó. Tehát, hogy Egyébként ez a durva benne, hogy ő mindent is tud. Igen. Tehát, hogy elképesztő. Nem küzdesz benne, hanem csak úgy megy előre. Tudtam, hogy jó, de hogy Ferrariból mindkettőt lemostátok, csak szólok, 3 meg 5 tizeddel. Jó, hát ez Hát csak Porsche. szólok. Ja, te vagy az. Na jó. Úristen, ez kicsit az volt bennem a Porsche-tól vagyok című film, mindenkinek megvan, gondolom, Hát persze. mikor jön ki a boltból. És itt van például ez. Olasz ócskavas. Különben is én csak Porsche-t lopok. Na jó van, egy kis szünet, és már is áttérünk még egy picit agresszívebb változatára ugyanennek a márkának. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És már itt is vagyunk, Csabi, újra hozzád fordulok. Hát amikor ilyen formátumú autó van, az mind a nézőknek, mind nekem nagyon nagy élmény szokott lenni. Ugye pontosan tudjuk, hogy ennek a járműnek az RS változata vezeti nálunk az abszolút utcai autóidőt, ha nevezhetjük ezt a kocsit utcainak. Erről pontosan mit kell tudni, ez mennyivel gyengébb, kevesebb, másabb, mint amivel mentetek? Nagyon. Igazándiból, mert az már a 991.2 GT3 RS volt, ez a 997, tehát ez az előző generáció, abból a pont 2, tehát a facelift utáni, tehát ez most, ha évszámban nézzük, akkor 2009-től gyártották, és abból ez az alap GT3, ebből is volt RS. Tehát ez szerintem 2009-10, talán még 11, de abban nem vagyok biztos, akkor gyártották ezeket. Csodálatos autó, az egyik Technikailag? legjobb. Technikailag is szenzációs, de a műszaki adatokat nézve ugye természetesen, mint a Porsche és 911-es, ezért farmotor, 6 hengeres boxermotor, szívó. Ez kéziváltós ez az autó. Ugye ez már a 3.8-as volt, a facelift-tel nőtt a 3.6-ról 3.8-ra a hengerűrtartalom, és 435 lóerőt tudott akkor leadni ez a motor. Az egyik leghíresebb típus. Ugye nekünk ebből volt kupás autónk, de az még a facelift előtti volt. Azzal hál' Istennek nagyon sokat mehettem, és imádtam minden kilométert. Szerintem az egyik létező legjobb Porsche, ami örökké valóságig az egyik legjobb, mert annyira stabil műszakilag, annyira egybe van az autó, és ez tényleg a fénykor egyik ékes példája. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon-nagyon komoly autó, mint ahogy így a szavaimból is szerintem kihallani. Kiemelted a kéziváltót, az segítség nektek, vagy azért itt a PDK már annyira jó, hogy az jobb lenne talán? Sebességben a PDK gyorsabb, az biztos. Ugye rajtnál is jobb, meg menet közben is jobb, ez meg ilyen old school, tehát hogy ezt meg vezetni kell. Tehát ha szintisztán a köridőt nézzük, akkor a PDK biztos, hogy segít. Így nézve ez egy handicapes helyzet, viszont birtokolni, meg mindennapi élménybe gondolom a gazdája direkt kéziváltósnak örült, vagy örül. János, rólad kevésbé tudják egyébként, hogy ugyanúgy rajongsz ezért a márkáért, mint a Csabi, meg ritkábban mondod. Sőt, ezért az exakt autóért is nagyon-nagyon oda vagy, úgyhogy kíváncsi vagyok a te véleményedre is. A 911-eseket, miután egyre többet szerencsére sikerült venni, nekem az egyik ilyen becsípődésem lett, hogy ez egyik legjobb sportkocsi szerintem valaha. Tehát hogy tök mindegy, most melyikről beszélünk. Főleg azért, mert egyrészt Csabi révén is, meg néha az is sikerült, egy versenypályán ezek így kimész, az semmi nem történik, majd hazamész. Meg volt is egy tanítványunknak egyszer egy pont ilyen, csak azt hiszem, az facelift előtti volt, és akkor ideadta nekem, hogy járjak vele nyugodtan, és akkor jártam pár napig egy fekete, az csak sima GT3 volt, nem RS, és nagyon megszerettem. Tehát hogy ezt az autót úgy vezetni kell, nekem kifejezetten tetszik, hogy manuális váltós, mivel nagyon komoly benne a technika, azért ilyen igazi nehézkes a váltás, mert nem egy ilyen puha. Az egész a kuplungja is ilyen sokkal nehezebb, mint egy utcai autóért, de hogy az igazi old school, tényleg ez az autót rendesen vezetni kell, meg hát ugye hátulhajt, és per is van benne, szerintem annyira ponterős, hogy azért a gázzal észre kell bánni, ugye mentünk ennek a
rally versenyautó változatával is, mert 997-ből volt ugye az RGT. Szóval ez egy nagyszerű autó. Nekem az újak azért nem tetszenek, mert egyrészt nagyobbak, és nekem az már túl nagy tepsi lett. Másrészt meg ugye az már nem ez a klasszikus karosszéria, hanem a bizonyos dolgok ragasztva vannak, meg minden, ugye az már még modernebb van. Ez még szegecselt. Ez még rendes szegecselt, igen, és az annó pont, mikor ezek voltak, akkor még ugye javába jártunk Csabival a Nordschleife-re, és akkor is a Porsche-s csapatok mondták, hogy ezekkel évekig lehet menni, míg az újaknál ilyen évente kb. Így kasznit kellene ellenőrizni, hogy bírja ezt a folyamatos, amit mondjuk a Nordschleife nem egy normál igénybevétel, de és ugye ilyenből volt egyszer, hogy a GT3 RS-sel elindultak egy utcaival a 24 óráson, és abszolút 11. helyen értek be. Tehát, hogy csak annyira komoly a kocsi. Lemosták, és utána lehetett vele menni. És lemosták, és 0 kilométeresbe visszarakták a szóval. Nem, de rendszámot rá, és hazament a gyárba. Lábon hazament a gyárba. És mondom, abszolút 11. helyen. Jó, hát ez ma már nem férne bele, így, amikor ilyen GT3 dömping van, már minden Porsche, hanem de most is ugye, ha belegondolsz, a kupás, ami hasonló, az is egy nagyon jó időt hát menne. egyébként a kupással lehet, hogy idén is, ugye most az aktuális 992 Cuppal, ugye ott abból van márkakupa, és a 24 óráson, most még nem tudjuk, de mire lemegy a műsor, tudni fogjuk, de könnyen lehet, hogy a 24 óráson így a top 10 környékére oda fognak, úgyhogy végül is csak az már versenyautó, nem az utca. Igen. Játszátok le, mert nagyon-nagyon kíváncsiak vagyunk mindannyian, szerintem akik a lelátón ülnek azok is. Megyek én, úgyis ő megy vele ügyesebben. Meleg is meg akkor. Én meleg, annyi egy fél óráig, addig nyugodtan. Igen, addig hozassak egy kávét magamnak? Igen. Jaj. Mindjárt átütöm megint a márkára. És mit várhatunk, Csabi? Mert ugye... Mosolygó arcokat. Na jó, a top idő az ugye 43.679, de nyilván tudom, hogy nem. Várjál. Utána jön a GT3 Cup Rally, amire utalta a Jani 44-jel. Hát figyelj, a 9912 GT3, az 44 fél. Nem, mondjuk azon a gumi nem volt már jó. Aha. Viszont volt a piros 718 GT4 45.7, illetve volt a manuális 46. Hát én, ha minden jó megy vele, akkor ilyen 45 vége, 46 elejére gondolok. Aha. Tehát biztos, hogy az újabb, a 991-esekkel, amikkel mentünk, ugye volt a piros, a sima GT3, aminek a gumia már ilyen utolsókat rúgta, ott a gazdája egyébként pont mikor itt forgattunk, utána vett rá felbuzdulva az itteni műsoron, hogy mondtuk, hogy ez már nagyon csúszik új gumikat, és mondta, hogy ég és föld. Neki is. És hogy tudja, hogy gyorsabb lett volna, de hát sorry. De hogy nyilván azok már gyorsabb autók ennél. Ez nem is erről szól, tehát, vagy hát persze a sebességről szól, félre ne értsd, meg a köridőről, de hogy vezetési élménybe elképesztő. És tény, hogy generációra egyre gyorsabbak, de egyre nagyobbak is. Úgyhogy abszolút megértem Janinak ezt a álláspontját, hogy a 997. Nekem a legtöbb élményem Holt versenyben 997-tel, meg 991-jel van, úgyhogy hozzám a 991 is emocionálisan nagyon-nagyon közel áll a versenyzés miatt, és imádtam azt az autót, vagy azokat, mert többel is sikerült versenyezni, úgyhogy hozzám az is közel áll, de tény, hogy ez még műszaki megoldásokban is, akár csak a szegecselélt karosszéria miatt, vagy egy, tehát ez még ilyen tradicionálisabb és még masszívabb, ha úgy tetszik. Hát meg rohadt jól néz ki, amit egy ilyen szexi, egyszerű halandó igen, azért ez... lát még kívülről, hogy igen szexi. Igen. És ahogy a feleségem és már a lányom is mondaná, ez Porsche nem szó. Really? Igen. Középen lifeg a Wunderbaum, az nem tudom mennyire zavarja majd Janit, de... Azért jó hangja van. Nagyobb.
Hát azért vagyok csöndben. Jó mély. Ezt látod, 3-8 szívó, nem kell ezt Kezd túlfeszíteni, mi? Ez a sípolás, ez nagyon kellemes. Igen, ezt folyamatosan ők percelniük kell, tehát ők nem tudnak előrefele dolgozni. Nagyon kíváncsi vagyok az arcára. Én is. Meg utána az alkura is, majd azt lehet, hogy külön fölveszünk telefonban. Csak én érzem azt, hogy sokáig kell gurulni a kanyarba? 105. Óvatosan megy szerintem. Óvatosan megy, vigyázz rá. Igen. Egy kedves barátunk ez az autó, ezt el kell mondani, úgyhogy nyilván ebből is adódik a... Bár a többire is próbálunk vigyázni, de hát azért igyekszünk. Hát, de hát azért gyorsan kell menni. Igen. De egyébként tényleg ezekben a GT Porsche-kban ez a durva, hogy nagyon sokan pályanapoznak az aktuális modellekkel is, és gumi, fékbetét, benzin, Aztán jár. meg a kötelező szerviz, és kész. Semmi. Tehát, hogy megy, leporolod. Nagyon durva. Elképesztő. Első kör 48,380 ezred. A Aha. teljes idő 1 perc, azért sokat kell húznod. 31,179. Igen, ez nem erős. Igen. Mikor... Mert ugye ide vártad volna ebbe a Igen, 45-46-ban. igen, oda. Úgyhogy ezzel azért kell dolgoznod. Hát meglátjuk, mi a szitu. Majd elmondja. Mondom, én azt látom, hogy nagyon sokat vártak gyorsításokkal. Ropog az első futónak. Kuplungszag? Minimális, az nem vészes. Nem vészes. Annó a Cayman GT4 Az idősebb idősebb volt, igen. Miért nézte ki a szomorúan? Nem, semmi. Nem, semmi. 48-380 és ennél azért jóval jobb időre számítottunk, akár 2 másodperccel is beljebbre. Én azt vettem észre, hogy elég sokat vársz a kanyarokban a Igen, kigyorsításon. az elején nem tapadt még be, valószínűleg még nem is elég meleg, vagy lehet a gumi már nem az igazi, de csak már nem volt, így is 2 melegítőkört ment. Akkor viszont ne hagyd kihűlni, mennyire is. Jó. Bármi más, amit tudnia kell? Nem, hát meg úgy old school, tehát itt tényleg a váltogatás, gázfröccs, lessen megy át, stb. Tehát, Rajtnál kuplung? hát az is ilyen, így is megcsúszott egy picit, tehát hogy nagyon észre kell. Inkább meg kell indítani. Igen. Jó. Nyugodtan, ha akarsz még rajta melegíteni, csak melegítsél. Lehet, hogy egyet Menjél gurulok egyet vele. akkor. Ha nem baj. Összességében, Meg lehet, hogy én lágyabbra raknám vissza, mert eléggé pattogtam. Jó. összességében marha menőn nézett ki, és nagyon jó a hangja. Igen, nagyon jó ez. Meg nagyon nagy élmény. Csabi arra volt kíváncsi, hogy mosolyogva szállsz ki, és hogy megyünk alkudozni. Az a baj, tudom, hogy mennyibe kell egy ilyet fenntartani, de amúgy elfogadnám, mert én nekem persze nem ez a leggyorsabb, meg minden, de ez, hogy ezt itt te vezeted, és minden tényleg, még a gázfröccsre is kell figyelni, mert az sem mindegy, hogy mennyikor eltadsz. Tehát nekem ez így, ha élményautót akarnék magamnak, akkor ilyet akarnék. Tehát, hogy nem az, hogy PlayStation az egész, mintha ott van a szimulátort nyomom, hanem itt mindenre oda kell figyelni. Valószínűleg akkor sokkal jobban egy még nagyobb tapadású gumit raknék rá, mert most az hiányzott tényleg, hogy ugye általában egy ilyen Porsche-val úgy mész, hogy odarakod az elejét, betapad, elfordítod, és utána irány a gáz. Most meg ugye, ha visszaléptem a gázra, még megtologatta az órát, és ugye az meg nem jó. De ettől függetlenül maga az autó az egy műszer, és brutális, így hogy tud gyorsulni és lassulni, és az újak persze erősebbek, az is érződik, hogy egyenesben ez nem tol akkor át, mint az 500 lovasok, ugye, de ez más irányzat, és ez még tényleg ez az old school, meg az, hogy kisebb, nekem nem kell, az egész ügy, mint csomag jobban tetszik. Ettől függetlenül lassabb, azt én is tudom, de hát nem feltétlenül az a lényeg, hogy minél gyorsabb legyen, hogy mekkora élmény. Ami még meglepő nekem egyébként, az átmeneti sebességet 105 volt, még ugye a hibriddel 111-et tudtatok. Hát ez összkerekes, ugye Igen. ez kis tartól, ezzel meg várni kell, ugye nagyon későn tudtam itt is gázt Igen. adni igazából. Igen. Ha Csabi valahogy meg tudja melegíteni úgy az elejét, hogy nem az a gond, hogy már régi rajta a gumi, hanem még elkezd tapadni, akkor ő neki biztos összejön. De továbbra is nagyon szexi autó, ez kétségtelen. Meg ugye abban azért lassabban jön meg az erő, ebben meg mikor rásegít minden, azért ez kilő.
Igazi, 1,6 a hátránya az e-hibridhez képest. Hát ugye maga a rajt is nem olyan, tehát hogy ezzel azért nagyon finoman kell, különben leégeted a kuplungot. Igen, hát azért a váltási időn is hallatszik, hogy kézzel húzzátok át. És mondom, az is nem ez a, mint az nézők elgondolnak, hogy egy pikpak átmegy, mint egy Hondában, hanem ugye érzed, hogy átteszed az kulisszát. Igen, tehát hogy viszont úgy van megcsinálva, hogy ezt csinálhatnám egész nap, és akkor is hazamegyek vele. Igen, ez nem mindegy. Tehát ugye ezek a kocsik ezért jók. Míg a legtöbb sportkocsival itt mennék egy 15-kort, ahogy én gondolom, és utána másfélre nem mennék haza. Hát meg azért azt látjuk a villanysportkocsiknál is, hogy a második kör meg a második rajt már nem ugyanaz. Tehát... Ő is láthatok, gondolkozik. Igen, lecsúszik egy kicsit. És ő is nagyon sokat vár, igen. Talán egy picivel jobb a helyzet. 113, tehát azért megbátorodott az eddigi legjobb gyors tempónk. Talán egy kicsivel hamarabb tudok gázt adni. De nézd meg, még belefékezett a kicsit a izébe, megbalozta a sikán elejét. Még az a durva, hogy ugye ez is egy ilyen 12 éves autó, semmi nem zörög benne, meg semmi. Most az elében valami egy picit nyöszörög, de azt majd megfejtik, hogy minden, hogy nem hullott szét, pedig hogy ezeket úgy használják, hogy Ilyen szépen tudja fordítani. most már elkezdett tapadni az eleje. Igen, ez sokat számított, hogy ő ment másodikra, de nagyon kíváncsi vagyok az időre, mit tud. Hát így biztos jobb lett az jóval. Hát, de hogy ott... És első kör 47,251 ezred. Igen, az. A teljes idő 1 perc 29,293. Tehát, hogy azért az van, hogy 1,1-el gyorsult, de amit várt volna a Csabi, hogy 47-en belül megy, azért azt nem. Hát, azt szerintem az. Nem. És az e-hibridhez így is maradt 5 tized hátránya. Itt látszott, hogy a második körre lett neki is igazán elől jobb a helyzet. Hát ez a... Ropog valami a futóművel, aztán amikor te parkoltad, most hallottam. Milyen rendesség. Leállítom. Mi lesz így a 3 henger turbóval? Markánsan tudtál javítani 1,1 másodpercet, így 47,251, ami már közelít ahhoz, amit szerettél volna, de nincs 47-en belül, ugye? És ha már az e-hibrid áll mellette, ugye 5 tized lemaradásban van még mindig, már hogy az e-hibridtől. Tudom. Mit éreztél? Mert egyébként látványosan jól nézett ki, ahogy Jobb mentél. volt. Igen, de nem volt igazán jó, tehát hát a rajtnál ugye a kéziváltó miatt inkább csak gurítottam, és aztán próbáltam ugyanúgy ráengedni, és utána gyorsítani. És ez volt az első autó, szerintem körbe mentem 2-esbe végig. Nem váltottam 3-as sehol, végül úgy döntöttem. Viszont így is volt még az első kör elején egy elég nagy megcsúszás, amire nem számítottam a harmadik kanyarba, úgyhogy ott azért elég sok idő elment sajnos. Egyébként nagyon jó volt vezetni, finoman adagolható, utána már úgy kezdtem a hátulját is úgy érezgetni, meg mindent, tehát tényleg ez egy ilyen hardcore vezetői autó, úgyhogy nagyon jó vezetni, egyértelmű. Így kéziváltóval azért ez egy külön kihívás még, hogy tényleg az ember a gázfröccsöt mindent így adjon neki, de mondjuk olyan hosszú az áttételezése, hogy a korábbi kérdésedre válaszolva nyilván a PDK már csak ezért is gyorsabb, mert a hátsó egyenesbe 120 valamennyi, 2-esbe még, tehát hogy, és nem tiltás, tehát nem ment tiltásig. Oké, persze ebben nagyon sokat forog a motor, tehát 8000-ig simán elforog, de hosszú is az áttételezés, tehát hogy a PDK a 7 fokozatot kicsit jobban elosztja, tehát sűrűbbek a fokozatok, ezért még dinamikusabb. A vezetési élmény pazar, szerintem ebbe azért maradt még, de az élmény a szenzációs. Ami még érdekes volt, hogy 113-mal tudtál átmenni a mérési ponton, ami ugye a mai forgatási napnak a legjobb eredménye, viszont azt láttam, hogy megbaloztad a sikánt, hogy nem mertél átmenni azzal. Nem, azzal inkább nem, mert azért a hátulja mozogat, és nem akartam, hogy ott valami
túlzott optimizmus az csúszásba menjen át, úgyhogy inkább azért ott a békebarátság tekintetében inkább kicsit meglassítottam. Ezek voltunk mára, szerintem nagyon kevesen, én se gondoltam volna, hogy a két autó közül végül is majd a villanyos lesz a gyorsabb. Jövő héten is lesz természetesen a Laptiming, addig keressetek bennünket Facebook, YouTube, Insta. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.